Na, hello mindenkinek! Akkor folytassuk a Lords of Shadow végigjátszásunkat az 5. fejezettel, ahol most ezt a 7 pályát fogjuk megtekinteni, elsősorban Verosz erdejével, és most nézem, összesen 2 ékszert fogunk itt találni, és ráadásul most az egyiknél a most begyűjtött csizma nagyon fontos cucc lesz, és 2 élet és egy árnkövet fogunk itt találni. Na, kezdjük is el. So it seems Pan has saved Gabriel once more. His arrival most fortuitous. Gabriel now enters the outskirts of the vampire's territory. A cold winter has gripped this land for centuries, driving out the inhabitants to warmer climes. Those stubborn enough to stay have contended with the cold death that visits them each and every night, taking their loved ones away forever. The vampires thrive in the cold and terrorize the living who crave warmth and companionship. This night a warrior will come, a knight in shining armor with death at his side. He comes for you, creatures of the night. És akkor most azt mondja, hogy rögtön a pályakezdésnél a 12. életkövet, ahogy követjük a jeges útvonalat, akkor jobb oldalt lesz egy fal, amit árnymágia plusz ciklon csizma kombóval tudunk betörni, és ott mögötte lesz egy sötét kristálydarab, amit hogyha esetleg elhasználtál, akkor azt fel tudod használni, vagy fel tudod venni, az 1/4, és akkor ott lesz egy hulla az életkővel. Természetesen villog az XP jelző, úgyhogy nyilván be tudunk váltani valamire valamit. Azt mondja, alapmozdulatok, másodlagos, nem, haladó mozdulatok. Mi még 2000-nél vagyunk, 1900-nál mi van az, amit be tudunk váltani? Ó, persze, még a fényvillanás még mindig erőlteti nekem. Holott meg az a 2000-es cucc kéne. Tudom, mert az előző videóban megnéztük, de akkor most megnézem még egyszer. Közvetlen nehéz kombófejlesztése, ez a 8-asról át egy 9-esre. Akkor itt a földi szabdaló. Ja, levegőben ugrálsz, és akkor földbecsapás, és akkor még egy gomb, és akkor csinálja a fűrészelést, illetve a bukfenc támadás. Ja, a bukfencet alkalmazva. Alapmozdulatoknál ott van a bukfenc. Ja, oké. Okay. Goblinok. Ja, itt van külön egy út, ahol a tündéreket lehet összegyűjteni. Aha, és ez az.
Hogy kell a izét használni? Már elfelejtettem, hogy hány mágiai ciklonnal. Sprintlökés, az. Nem. Nem, ez felütés. Ja, hát csak nyomva tart a védekezés, és akkor egy előre mozgás, de közben meg sötétben kell lenni. Megint elfelejtettem. Ó, itt van. Ott van sötét kristályra való, de tele vagyok, mert még nem használtam el, és itt van az életkő. Jó, következő. Oké. Itt van megint a csupakabra. Megint el fogja venni a cuccainkat. És akkor most őt meg kell kergetni. Meg kell őt találni. És akkor itt van ez a goblin tábor. És akkor van itt valahol egy fal, ahol szintén majd kell az árnymágia ciklon előrelökés. De előtte ide-vissza kell majd jutni, miután elkaptuk a csupakabrát. A kecskeszopót. Na, most értem el 2000 pontot. Ott volt a fal. Ott van a fal. Ide kell majd visszajönni. Tehát a kúttal szemben egyébként. Azt kell betörnünk valahogy. Mivel most nincs cuccunk, ezért most valami más kell. Tehát nyilván meg kell lovagolni valamit. Mondjuk egy warthogot. Aha, az kell. Ja igen, valaki úgy gondolta, hogy a kecskeszopóval vagy csak egyszer kell megcsinálni ezt a bujócskázást, nem. Ez egy visszatérő gimmick a játékban, hogy többször elveszük a cuccainkat. Jó, megvan. Nem mondod, hogy neki kéne futni, csak ő nem tud futni. Az meg. Jó. Jó ét.
direkt játszik velünk, és van egy pillanat, amikor azt mondja, hogy hú, de ránk ijesztette, és akkor meg lehet fogni. Számos csupakabra észlelés volt ebben a régióban. Ez a lény nem halálos vagy rossz indulatú, csupán csak kellemetlen. Beszélnem kell a testériséggel, hogy szóljak a bajtársaimnak, hogy gyűjtsenek minél több tündérvirágot. Megírták, hogy a kecskeszopok lenyűgözik a tündérek, és a virág jó taktika a bosszantó lény figyelmének elterelésére és az ellopott tárgyak visszaszerzésére. Na ez mondjuk ez jó, tehát hogy használjuk ki a tündéreket, a simákat főképpen. És ennyi. Süty, odaugrok, és elkapom a grabancát. Na. És ennyi volt, visszaszereztem a cuccokat. Felhalmoztam némi sötét kristályt, mivel nagyon hasznosak a harcban. Egy öreg emberbe botlottam, aki zavarodottnak és szenilisnek tűnt, mégis értelem tükröződött a szeméből. Azt állította a barát, és megkért, hogy találjak meg egy erekjét, amit nekünk hagyott. Mondtam neki, hogy nem értem. Azt mondta, imádkozik értem, és hirtelen eliszkolt az éjszakába. Mit értett erekje alatt? De baszki, ne a tündéreket ejtsd ki. Na és akkor szépen futok vissza. Mert megvannak a cuccok. Ja, itt leugrottam, úgyhogy valóban van egy másik út, szerintem majd vissza lehet futni. Úgyhogy sajnos ezt itt nem tudom megcsinálni, úgyhogy vagy vissza kell majd futnom. Ha csak nincs itt valami, ahol itt föl lehet ugrani és meg kellett kerülni az egészet. Igen, amikor egyszer látod, hogy valóban föl lehet mászni, az csak egyszer jelzi, highlightolja ki, és akkor utána már nem lehet újra aktiválni. Nem. Mit keres itt bent az arcomba? Itt van sötét kristály. És akkor ide jutottam vissza. Itt van izé. Itt kell tovább haladni, de itt van esetleg visszaút. Aha, ide jutottam vissza, tehát körbeértem. Jó, akkor itt kell vissza. Itt tudok előre menni, és akkor... Aha, itt van a kút, az életkút. Ezt köszönöm szépen, ezt begyűjtöm. És akkor itt vissza lehet menni ide. Ennyi, itt szintúgy van sötét kristályra való lelőhely, és akkor itt egy holttest, ahol itt lett a következő árnykő. És akkor valahol... Mondták, hogy vissza kell jönni ide a... Goblin tábor. Ja, itt a másik fal. Aha,
Aha, és akkor itt volt ez. És itt a másik életkő. Jó, megvan minden összegyűjthető cucc, úgyhogy most már haladhatunk tovább. Azt mondja, már nagyon közel vagyunk Weigol faluhoz, épp a vámpírkastély előtt. Menedéket kell keresnünk estére egy lehetséges támadás elől. Az idő nagyon hideg, és az üzenetküldés a testvériség felé nehéznek bizonyult. Múlt éjjel azt a hírt kaptam, hogy Weigol faluban találkozunk, hogy megtámadjuk a vámpír erődöt. Isten oltalmazzon, de attól tartok, hogy én is olyan vérszívó lény legyek. Most hát tartok attól. Jó, abban az értelemben igen. Jó, akkor én mondtam rosszul. Na. És akkor ott van. Híha. Van egy kis Van Helsing vibe-om a Hugh Jackman-es. És ennyi volt, így random félúton megáll és vége a pályának. És akkor nyilván ketté van szedve ez az egész pálya, és akkor kapunk egy másikat. 2300. Na, most már tudok váltani valamire? Még mindig nem, meg 2500. Na mindegy. Földi szabdaló. Ja, ez tudom mi? Bukfenc támadás. Jó, ez talán... Lehet, hogy ezt kéne megvenni igazából. Jó, megyünk tovább. És akkor ennek a próbája az, hogy kevesebb, mint 3 perc alatt szerezd vissza a dolgaid a csupakabrától, és fejezd be a pályát. Jó, oké, értettem. Második pálya, Weigol falu. This village is one of the last vestiges of human civilization left in this place of death and cold. It lies not far from the vampire's castle, our next objective. I have some matters to attend to here, matters that could spoil our plans. I will deal with them and try to rendezvous with Gabriel later. He has not slept in days, not since the girl. The pain is etched on his face still, but in his soul only hatred drives him. We will not speak of it. He must not know I have seen everything, that I have followed him this far. Mindent láttam. Tehát Zobek látta a dolgokat. Oké. Jó, itt vagyunk. Most igen, ez a ha nem veszük figyelembe a fagyos titán boss fight-ot, akkor igazából ez már ez úgymond a fő része a játéknak annak, hogy most jeges pályán, meg havas pályán vagyunk. Azt mondja, itt lesz egy árk, tehát tudjuk használni a faltörést, viszont megint kell egy olyan cucc, ami még mindig nincs meg nekünk. Egy cucc, amivel dupla ugrást fogunk csinálni, és azt hiszem ez lesz szükségünk arra, hogy majd minden cuccot összegyűjtsünk, tehát minden felszerelést. Az az utolsó felszerelés elvileg egyébként. Ott lesz a 10. láda, szóval mi mindig nem tudjuk összegyűjteni. És rögtön a pályakezdésnél van, amikor bemegyünk ebbe a faluba, akkor van egy lépcső, amit a rögvest meg kell mászni jobb oldalt, és akkor ott lesz a fal, ami ugye a sötét ciklon támadással faltörökosozunk, ott be kell menni, és akkor egy dupla ugrással egy peremre kell kapaszkodni, és ott lesz a láda. Az árnyék kő pedig lesz egy temető, és a kapunak a bal oldalán, és a kapu mellett lesz. Ha mind a 3 lyukat becsukjuk, akkor ott lesz egy holttest. És ott lesz az árnykő, a 13.
nehezen akartak összetörni, de jóra van. Hát itt volt egyszer egy... Na, itt van a falu közepe. Vannak élők, csak nem mutatkoznak. És ott van Zobek. Tehát ez a temető. Thank God that you are still among the living, my friend. The Lycan Lord has been defeated. I have his power. What happened here? I congratulate you on your victory. But these fellows were not so fortunate. Word has spread of our quest. The vampire clan have slaughtered this entire village, and now they are expecting us. That abbey. I am told the abbot possesses an ancient relic that harnesses the power of the sun. It is said to be capable of burning vampires and reducing them to ashes. That relic protects the abbey and all who take refuge there. But the abbot has barricaded himself inside and filled the building with deadly traps to deter visitors. After years of isolation, some say he has been driven quite mad. He resides up there, in the tallest of the towers. If we could persuade him to give the relic to us, it would give us a tremendous advantage over the vampires. But it won't be easy. Mad or not, damn him for not protecting his people. Ghouls! Jönnek a gúlok! A sírrablók! Beszarni. Aha! Egymást tudják tölteni, buffoltatni magukat. Aha. Ó, az kettős dolog, és közben tudnak támadni minket. Aha. Mi történt? They will return if we don't block the hole. Teljesen elment a HP-m. Vagy a fényerőm. Hova tűnt? Ghoul. Igen, annak ellenére, hogy a legtöbb ember ebben a hitben él, a ghoulok nem élő halottak, sőt, őseik emberek voltak, de a hulla és rotható hús diéta szörnyetegekké változtatta őket, amik a temetők alatt laknak. A sírablók általában a föld alatt élnek, de néha egy kis csoport a felszínre jön hullák után kutatni. A ghoulok hányadéka erősen mérgező, de a fénymágiával eloszlatható, de baszki, egyszer csak így eltűnt a fényerőm. I need your help with the statue, Zobek. Hold on, I'm coming. Aha, és akkor kell még egy plusz gomb. Ezt nem értem miért, de oké. Get out of my sight! They will return if we don't block the hole.
Zobek. Help me knock down the statue. That's a good idea. Jó. Ezt azért körbenézek, amit valahol egy holttest. Akkor lehet a következőnél lesz. Out of my sight! Cursed creatures! They will return if we don't block the hole. Gabriel, if that statue were closer to the hole, we could cover it as we did before. Gabriel, if that statue were closer to the hole, we could cover it as we did Aha, before. be kell mennem itt. Go on, Jack. Miért nem akarta ellökni? You will all meet the same fate. We have to block their escape. Jaj, itt ütés kellett volna. Ó, én hülye. Help me, Zobek. We can only knock down the statue if we do it together. Hold on, I'm coming. Jó, meg vagyunk. És akkor We kinyílt must az ensure ajtó. that they don't come out of the hole again. És akkor itt a hulla. Itt az ánkő. Kész, meg vagyunk. A másikért majd visszajövök a ládáért, amikor már megvan minden cucc. Hallom, hogy jönnek. Na most akkor hogyan? Rohammal. Szóval amikor tologatni kell, akkor ütés kell. Viszont amikor át kell törni magunkat, akkor izé kell. Akkor lökés. Itt kellett volna találkoznunk, hogy felkészüljünk a kastély elleni csatára. Eddig még senkit sem láttam, így a mauzóleumban fogom tölteni az estét. Idekint nem biztonságos. Sírablók és vámpírok portyáznak éjjel, balga lelkekre vadászva, és nem szándékozom nyílt terepen maradni. Különösen a gúlok jelentenek komoly problémákat, mivel a hányásuk erősen mérgező, és kevés a fénymágiám. Az egyetlen dolog, ami képes eloszlatni. Na, itt kell egy karó. De itt van egy új fejlesztés a feszületünkhöz. Aha, most már karóként tudjuk használni. Itt van a karó. Ez az a karó képesség. A kézműves Rinaldo Gandolfi, aki a harci kereszt
láncát és kampóját készítette, még több lehetőséget akart a fegyverhez adni közelharcokban, főleg az éjszaka természet feletti teremtményeivel szemben. Így megtervezte a karó kiegészítőt, melytől a harci keresztet vámpírgyilkos becenévvel illette. Vampire Killer. Szóval akkor így most már teljesen kifejlesztettük, és most így lett a Belmontok ősi VK korbácsa. Jó. És akkor így interaktolni kell ezzel. És ennyi. És akkor készen vagyunk a pályával, megkaptuk a karót, illetve itt egy szentelt víz fejlesztés van, tehát nyilvánvaló, hogy kapacitás növelés. De az a lényeg, hogy innentől kezdve most már új kombók is elérhetőek a karó általi utolsó kenetekkel, illetve most már vissza tudunk menni olyan pályákra, ahol lehetett látni, hogy karót kellett használni, hogy az ilyen nyitómechanizmusokat megnézzük. És akkor megyünk tovább. Apátsági katakombák, ez lesz a következő pálya. Nézzük mi a próba. Fejezd be a pályát, hogy Zobek nem ölt meg gólt. Igen, tehát minden gólt nekünk kell kinyírni. Tehát a Zobek lefog valamit, akkor gyorsan oda kell futni, és akkor azt kezéből kell kiütni. Na, apátság katakombákja. Itt két fénykövet fogunk. Nem, egy életkő, meg egy fénykövet fogunk találni. És akkor ezzel fogunk haladni. We delve deep below the abbey, ready to face the evil confronting us. The abbot, Vincent Dorin, was once a good and kindly man who helped the people of Wygol. But now he has become a devious coward who has holed himself up in the abbey and rigged it with traps of cunning. The people, unprotected, have paid a heavy price for his treachery. Night has fallen outside, and we will be open to vampire attack at any time. We must be on our guard. We must work together if we are to succeed in acquiring the relic that the abbot guards. This will help us greatly in defeating the vampiric horde later. Ok. Na. Itt az egyik életkő az úgy van, kell kulcsokat szereznünk, hogy kinyissuk az apát ajdaját, és egy kart kell használnunk, hogy kinyissuk a két kaput. A bal oldali kapuhoz kell menni, és egyenesen a kulcshoz. Amikor elérjük a kulcsot, akkor haladni kell tovább, aztán balra kell elérni egy platformot, és ott lesz a hulla az életkővel. Akkor lesz egy courtyard, ahol egy puzzle-t kell megoldani. Meg kell forgatni a kereket a középen lévő, hogy arccal nézzen a kapu felé a faplenkekkel, falécekkel, és aztán jobb oldalt van egy kapu, ahol a pálya vége lesz. El kell mondani Zobeknek, hogy tartsa a kereket, miközben odafutunk a portálhoz. Amikor egyszer elmentünk a portálon, akkor ott lesz a hulla a fénykővel. És itt vannak rögvest az új ellenfelek, a vámpírok. Vampire! Careful, Gabriel. This is not going to be so easy. Acid creatures. Unholy beasts. Jó, megvan. Egy vámpír számos különféle lényekből született. Maga a ceremónia magában foglalja a hordozó és a leendő vámpírvér
cseréjét. Azonban a vámpirizmust el kell fogadni a befogadónak, így továbbra is csak intelligens lények részesülhetnek benne. Az alacsonyabb rangú vámpirok általában denevérszerű formát öltenek. Az évszázadok során, ahogy egyre erősebbek lettek, a vámpirok még inkább emberszerűbbé váltak, és képesekké váltak szörnyű lényekből emberi formába váltani. Egy vámpír ereje általában megállapítható a megjelenéséből, így bármelyik vámpír, mely teljesen emberszerű, általában rendkívül erős és feletté veszélyes. Ezekről a vámpír harcosokról külsőleg látszik, hogy nemrég lettek átalakítva, és hogy alacsony szintű lények, melyek a vámpír nagyúr akaratát követik. Egy kivégzést azért szeretnék, mert nem sikerült. Jó. I can see a device which may help us open the door. You will all meet the same fate. I will destroy you all. Ott volt a karóba húzás. Jó, meg le is tudnak fogni. Az igen. I need your help with the crowbar, Zobek. That's a good idea. Ja, és akkor le tudja, Go meg through tudja to the other tartani. side, quickly! Cursed creatures! I'll send you straight back to hell! Aha, ezek a kulcsok, jó. Csak most egy a probléma, hogy kizártam magamat, vagy Get ez... out of my sight! Ja, ki kellett volna löknöm az ajtót, oké. Cursed creatures! You will all meet the same fate. Most lehet kivenni, jó? És akkor mit mondott? Aha, baloldali. That bastard Abbott has protected himself well. We need 2 keys to get out of here. Zobek. Ja, ugye ez még... Ja, oké. There is one of the keys we need. No. Well, you have to find the 2 keys to open the doorway. Abby, you will use the lever to open up 2 gates. Go through the left gate and go towards the key. When you reach the key, keep moving towards the screen to turn the left to reach the platform that has a corpse with a gem. Aha, tehát te fel kell venni a kulcsot, és tovább kell menni. Oké. Ezt kell csinálnunk. Ja, itt is kell forgatni. Oda simán fel tudok ugrani?
Ja, nem. Jó, itt kell valami. Jó, ott nincs semmi. Oké. Föl lehet valahol itt mászni. Ez eddig a legsemmit mondóbb kamera, amit tud segíteni egyébként. Vagy nem az van, hogy megint ki kell húznom a cuccot. Igen, már megint. Ezt megint eljátsza velem, de mi a faszom? Tehát, hogy legalább akkor itt van mellettem Zobák, ha a csaj Claudia megállás nélkül basztatta a fülemet azzal, hogy jaj, ezt kéne csinálni, azt kéne csinálni, meg azt kéne csinálni. Zobek itt van mellettem, és baszik szólni, hogy figyelj, ki kéne venni a karót, hogy ide használjuk megint. Aha. Zobek, Csak akkor tudok Zobeknek szólni, Coming. amikor a játék megadja. I can't hold on for much longer. Nyugi, ez csak egy sietetés. Játék sietetéget, hogy gyorsan ugorj rá, mielőtt még elengedi. Tehát végtelenségig tudja fogni. Oké. És akkor itt kell tovább még haladni, aztán itt balra, és akkor itt a hulla. És itt az életkő. Még föl is töltötte a HP-mat, de örülök neki. De akkor ide kell majd ugranom. Le tudok ugrani. De viszont föl kell vennem azt a kulcsot. Jaj. Ennyi. Oké. Megtaláltad a kolostor egyik kulcsát, és akkor itt vissza tudok ugrani. Itt kihúzom ezt a szart, és megyek vissza. Na. Most nem villog, tehát nyilvánvalóan nem kell többet használni. Quickly, support the next slab or we will die here. Hurry! Prop up the next slab! Support the next slab before we are locked in here. I can't hold it! Hurry! Hold So- on, I'm coming. Furcsa, hogy ezt elbírjátok, geci. Get out of here. There is one of the keys we need. Oké, megvan mindkét kulcs. Tehát, when you reach the courtyard and you solve its puzzle, rotate the wheel in the center to face the gateway wooden plex. Ja, ez nem az, a courtyardhoz kell menni. Jó, csak ennyi volt az izé. Oké. Ja, és kinyitott az ajtót, kösz. Meg se kellett húzni őket, csak berakni őket. És akkor most jön a courtyard? Aha, most jön a courtyard. És ott a hulla. Tehát azt kell kinyitnunk. És nyilván itt egy energiafal, ezt kell kikapcsolnunk.
There is a strange device here. Aha. Tehát, hogy ha ezt megoldjuk, akkor kapunk 500 XP-t, viszont ezt a díjat el fogjuk veszíteni, ha feladjuk a rejtvényt. Azaz átkozott apát, Isten szolgálója, aki pokoli mágiát használ. Valahogy ez az eszköz és a portál, mely folyamatosan visszaküld, valahogy összekapcsolódik. De nem tudom, hogy. Jó, becsukjuk, nem oldjuk meg a rejtvényt. Valahogy ezt kell mutatnia, mert akkor oda tudunk menni. De viszont kell valami, amivel kapcsolatba tudunk lépni vele, és tudjuk forgatni a kereket. It is a magic seal created by the abbot. There must be a way to manipulate it. Most meg kell keresni, hogy mivel tudnánk használni. Még egy. Azt mondja, azt hallottam, Gandolfi azon vámpír keresésére indult, amely elragadta hőn szeretett lányát. Elsősorban ezt motiválta, hogy megalkossa a harci keresztet és annak kiegészítőit. Korábban már elhaladtam egy mauzóleum mellett, mely az egyik fejlesztésnek adhatott otthont, de a fegyvert magát valahol a testvériség titkos helyén tarthatják elzárva. Így az ereke értéktelen számomra. Vajon látjuk majd valaha a harc közben? Vajon a jóslat valaha valóra válik? Vagy megtudjuk valami, mi történt Gandolfival? Most jut eszembe, már nagyon sokat reflektál a Lament of Innocence-re. És pont ez a jelenet jutott most eszembe, hogy amikor harcolunk a Succubusszal, akkor én azt mondtam, hogy az volt Gandolfinak a lánya, és őt kellett legyőznünk, de utána Leon megkérdezi, hogy mi történt a lányával, és még a Succubus is mondta, hogy egyébként tudok valamit, hogy mi történt a lányával kapcsolatban, Gandolfi lányával kapcsolatban. És én azt hittem, hogy a Succubus a lánya, de kiderült, hogy nem, én értelmeztem rosszul, és még Leon megkérdezi, hogy mi történt a lányával. És hát kiderült, hogy Walter elrabolta, vámpírá változtatta, és lemészárolta a Gandalfi családját is, ugye a feleségét, meg a fiát is. És akkor ő miatta készítette el úgymond az alkimista korbácsot, amiből később a Vampire Killer lett, a vámpírölő lett, és azzal elment, és megölte a lányát. Tehát a Succubus és a Gandalfi lánya az két különböző karakter. Csak ő meg játékon kívül megölte. És ezért volt az a bosszú hadjárat, hogy majd Waltert bosszulja meg azzal, hogy a korbáccsal megöli. De hát nem volt még erős a korbács, viszont Leon egyé vált a korbáccsal. Na, ennyi igazából. Szóval valahogy azt a kereket kéne használni, hogy el tudjuk forgatni. Na, itt még nem voltam. Közben 3000-nél vagyok, úgyhogy nézzük meg a fejlesztést. Ja, ez még mindig a izé. Igen, ez a földbe csapás. Ez a magam alá lövés. Igen, ez a kaszabolós, fénykaszaboló. Hánylángok, lángolókarmok. Igen, ez a földből kitépés.
Bukvenc támadás. Ja igen, ezt tudom. Ez olyan a földcsusszamló ütés. Talán le tudod dönteni ezt a falat. Ja, ezt a falat! Ó! És kifogytam a sötétből. Nincs töltő itt a közelben. Az ott az apát. Talán le tudod dönteni ezt a falat, de hát... It is a magic seal created by the abbot. There must be a way to manipulate it. De ezzel ellen egyszerű. De nem. Jó, akkor utolsó ellenőrző pont, visszatöltöm. Még volt előm. Így. Bazdmeg, ha itt kifogyok, akkor... There is a strange device here. Ó, megint gyűjthetem őket be. Szóval. Így. Az meg, ha ezt nem tudod megcsinálni, akkor itt ragadtál. Get away from me, you filth! Még egyszer megnézem ezt a képességet. Aha. Unholy beast! Oda kell irányítani. Need you to hold the device steady, Zobek Zobek. tartsa meg, és akkor gyorsan befutok a Go through to the portálba. other side! Quickly!
végig kell menni az idle animációnak? Na mindegy, megvan a fénykő. Get away from me, you filth! És akkor úgy szerintem vissza kell másznom. De hogy tudok itt kijönni? You're already dead meat. Ott tudok kiugrani. Jó, megvan. Ugorjál már föl. You are dead. Don't you dare! Oda. Zobek, hold the device steady. As you wish. Gyorsabban nem lehet? Go! Go! Cross over now! Biztos elment az eszem, hogy máshogy fogadtam volna el egy ilyen küldetést. Behatolni az apátságba egyedül, hogy visszaszerezzek holmi rejtélyes erekét. Hát őrület. Ez a hely tele van ördögi csapdákkal és leírhatatlan lényekkel, melyeknek szándékámon áll kiszívni életem utolsó cseppjeit is. I'll send you straight back to hell. Don't you dare! I need you to hold the device steady, Zobek. I'm coming. Go through to the other side, quickly! Well done. És ez volt a rejtvény. És ennyi volt! Kész, meg vagyunk a pályával. Ghoul vámpírharcos, és akkor volt egy fénykő, meg egy életkő, ennyi volt, és akkor 2460 pont, és akkor az a lényeg, hogy ne hagyd, hogy Zobek egyszer is elessen a csatában, tehát hogy fölborítsák őt. De egyébként nem kell bajlódni vele, ha van társunk, annak végtelen életpontja van. És akkor apátság, könyvtár, az lesz a 4. szint, és igen, 3 köve van, 2 fény és egy árnykő.